A nyíregyházi kormányablakban is megnövekedett a forgalom, amióta ingyenes a 65 év felettiek számára az útlevél. Míg korábban naponta 10-15-en kértek útlevelet, most egy nap akár 40-en is igénylik az úti okmányt. Megpróbáltuk ezekben az ügycsoportokban jobban átcsoportosítani az ügyintézőket, hogy könnyebben és hatékonyabban el tudjuk látni a feladatot. Vannak, akik már most a nyári utazási csúcs előtt igénylik a magánútlevelet, gyakran unión kívüli ország a cél. 2-3 évenként egyszer. Legutóbb 2 éve voltam Bulgáriában, és akkor csináltattam meg, de most készülnék a sógorommal Amerikába, úgyhogy majd nem tudom még a pontos időpontot, de szeretnék kimenni, mert még ott nem jártam. Több közigazgatási illeték és igazgatási szolgáltatási díj megszűnt március közepétől. Nem kell illetéket fizetni az anyakönyvi kivonatért a 18 éven aluliaknak az általános közigazgatási eljárásokért, és ingyenes lett a családi név korrekciójára irányuló eljárás is. A nyugdíjasok útlevélének kérelme az 2500 forintba került, illetőleg egy hatóság bizony felkiáltása jelenti illeték 3000 forintot jelentett az ügyfeleink számára. A másik nagy csoport a vállalkozók terhének a könnyítése volt. Itt a legfontosabb illetékváltozások a cég alapítással, illetve a cégbejegyzéssel kapcsolatos illetékeknek az eltörlését jelentette. Mentesülnek az illeték megfizetése alól azok, akik például KFT-t, betéti társaságot jegyeztetnek be a cégbíróságon. Az építésügyi eljárási szabályokkal összefüggésben is több illeték csökkent vagy megszűnt. Egyszerűbb lett a családi otthonteremtési támogatás igényléséhez kapcsolódó ügyintézés is, nem terheli illeték az igazolásokat itt sem. A kormány szerint a közigazgatási rezsicsökkentés a lakosságnak 400 milliós, míg a vállalkozásoknak további 1 milliárd forintos megtakarítást jelent.